Obama mellett demonstrálók még nem érkeztek a abszolút békésnek mondható, de elképesztően sok rendőrnek a megszokott. I was you, walking away. She was my one temptation. Why did I want to stay? Jó estét mindenkinek, aki megtisztelt bennünket, hogy megáll egy pár percre és velünk együtt tölti ezt a kis időt. Ronald Reagan szobra mellett az amerikai követség épületével szemben állunk itt ezen a kis színpadon, és várjuk a közmédia lehetőségét, hogy be is mutassuk, aki éppen nem tud otthon a képernyők elé ülni, hogy mi is zajlik most abban a távoli országban, amelyet Amerikai Egyesült Államoknak, vagy rövidített nevén Egyesült Államoknak hívunk, nevezünk. Ez egy olyan szövetségi köztársaság, ami 50 tagállamot és egy szövetségi kerületet foglal magában. Talán egy érdekes adat ide illik, miszerint 10 millió négyzetkilométeren terül el az ország, és egy 2 évvel ezelőtti adat szerint 320 millió lakosa van. Ezt a 2 adatot azért idézem csak, hogy egy fogalmunk legyen, hogy milyen fantasztikus méretű az az ország, aki most várja új elnöke beiktatását. Az új elnök, és általában az elnök, az Amerikai Egyesült Államok elnöke a legmagasabb rangú személyiség, a legbefolyásosabb és a legnagyobb felelősséget viselő személyisége az országnak. Érdekességként hadd említsem csak meg, hogy az 44 elnököt számolhatunk meg az amerikai történelemben. Roosevelt volt a legfiatalabb, és ezt azért mondom, mert a legidősebb korban beiktatott elnök Donald Trump lesz, aki most várja a beiktatást. A magyar közönség jó néhány elnök nevét ismeri, ez talán nem lehet kérdéses, csak néhány nevet hadd soroljak ide, hogy legyen fogalmunk, hogy milyen fantasztikus személyiségek sorába kerül most Donald Trump. Hát nem kronológiailag és nem fontossági szempontból, csak ahogy leírtam egy pár nevet, ami eszembe jutott itt, amíg vártam a lehetőséget. Hát Abraham Lincoln, Richard Nixon, Ford, Carter, Roosevelt, Eisenhower, Truman, Kennedy, Reagan, Clinton, Bush és a most leköszönő Obama. Ezek olyan személyiségek, akik egyenként is megérdemelnek egy egész estét betöltő műsort. 4 évente iktatnak be egy elnököt, és hát Trump tegnap még azt ígérte, hogy a 4 év után egy újabb 4 évet szeretne megpályázni. Hát erre még várnunk kell, és reméljük, hogy lesz rá egészsége és lesz rá ideje. Kedves vendégeink, egy jobb világrend beiktatása, ez a mi összejövetelünk kis partinknak a címe, és abban a reményben vártuk ide önöket, hogy köszönthessünk mindenkit, aki úgy érezte, hogy egy új alapokon nyugvó magyar-amerikai kapcsolat kialakulásának lehetőségével szimpatizál. Köszöntünk mindenkit, aki itt van és itt megállt egy pár percre, és akiről reméljük, hogy a migráns kérdés ügyében a korlátozott és ellenőrzött, kvótakényszer nélküli politikával egyetért. Köszöntjük önöket, akiknek elegük van abból, hogy saját nemzetük szeretete miatt szélsőséges elemként kezelik, és rendszeresen meg is bélyegzik. Köszöntjük önöket, akik itt vannak és várják ezt a kis partit, a konzervatív értéket a haza és család szeretetében hívő emberek személyében. Kedves vendégeink, várjuk a közvetítést is, és abban a reményben szeretném most még mindenkit egy pár percre invitálni, hogy hallgassák meg újságíró kollégám, jó barátom Bajer Zsolt néhány gondolatát, amit itt a színpadon megoszt önökkel. Zsolt! Szép jó estét kívánok! Tisztelettel köszöntöm Önöket ebből a szép alkalomból. A mai napon a Liberális Index nevű hírportál hosszú cikkben foglalja össze a leköszönő elnök Barack Obama örökségét. Az írás címe: megosztottabb, erőszakosabb, liberálisabb lett Amerika. És igen,
tényleg az lett. Megírja az Index az amerikai társadalom végletes és már-már végzetes megosztottságát, az erőszak nagymértékű növekedését, beszámolnak arról, hogy szinte semmit sem sikerült megvalósítania a leköszönő elnöknek a nagy álmokból, a környezetvédelem ügyéből és a társadalombiztosítási rendszer reformjából. Tovább zuhant és gyengült a középosztály, tovább nyílt a társadalmi olló, a gazdagok sokkal gazdagabbak, a szegények sokkal szegényebbek lettek. És ennyi rossz hír, ennyi negatívum után érezték a cikk szerzői, hogy muszáj valami pozitívummal, valami jóval is előállniuk. Ez a jó pedig nem más, mint hogy Amerika liberálisabb lett. Ezt pedig onnan lehet tudni, hogy a legfontosabb liberális társadalmi ügyek támogatottsága megnőtt. És hogy melyek ezek a legfontosabb liberális társadalmi ügyek, amelyeket az Index megír? Nos, tisztelt Hölgyeim és Uraim, a legfontosabb liberális társadalmi ügyek, amelyeknek nőtt a támogatottsága Obama elnöksége idején, a drogliberalizáció, a melegházasság engedélyezése és az abortusz támogatása. Ezek volnának tehát a legfontosabb liberális társadalmi ügyek. E három ügy támogatottságának növekedését lehet felsorolni, mint a távozó elnök sikerét. Ez a szánalmas mérleg pedig ki is jelöli az új elnök mozgásterét és feladatait. Tisztelt elnök úr, tisztelt Donald Trump! A mozgástér nagy, a feladat pedig óriási. Önnek tudnia kell, hogy a világ társadalmainak döntő többsége nem tud és nem is akar azonosulni ezekkel a beteg, ócska halálkultuszokkal, amelyek a liberális társadalmi ügyeket jelentik. Önnek tudnia kell, és tudja is, hogy a fennálló világrend leáldozóban van, és hogy egy új világrend kiépítésében önnek meghatározó szerepe lesz. Óriási feladat ez, de tudnia kell, hogy a nyugati világ társadalmainak többsége ön mellett áll. Tisztelt elnök úr, soha ne keverje össze az úgynevezett szabad sajtó hangját és ítéleteit a társadalom a nép hangjával és ítéletével. A kettő ugyanis köszönő viszonyban sincs egymással. A társadalmaknak, a népeknek pedig elegük van sok mindenből. Elegünk van a demokrácia export esztelen pusztításából. Elegünk van a politikailag korrekt beszéd aljas és ostoba hazugságából. Elegünk van abból, hogy egész életünkben tolerálnunk kell valamilyen kisebbséget, és hogy ezek a tolerálandó kisebbségek egyre extrémebbek, egyre betegebbek, és egyre erőszakosabbak. Elegünk van abból, hogy mindenki érzékenysége, hagyománya, mássága fontos, csak a miénk nem az. Elegünk van abból, hogy csak a fehér, keresztény, heteroszexuális emberek nem számítanak. Elegünk van a fehér középosztály mértéktelen kizsákmányolásából, lenézéséből és kigúnyolásából. Elegünk van az önmagát szabadnak és liberálisnak becézgető sajtó elviselhetetlen diktatúrájából. Elegünk van a kettős mércéből, a mesterséges feszültségkeltésből, az ócska, mocskos háborúkból, a hazugságokból, a normalitás, a család, a nemzeti érzés, a hagyományos női és férfi szerepek, a keresztény tradíciók meggyalázásából és kiröhögéséből. Elegünk van a globalizációból, a globalizáció minden bűnéből, mocskából és hazugságából. Tisztelt elnök úr! A rozsda övezet szenvedőit, a rednekeket, a kékgallérosokat, a melósokat, a kansasi farmereket, az életük roncsaiba kétségbe esetten kapaszkodó,
a lecsúszástól rettegő középosztályt, az ön szavazóit, éppen most bélyegzik bunkónak, tudatlannak, nyolcelemisnek, ócskának, megvetendő hülye szemét fehér embernek, a liberális megmondó emberek, a véleményvezérek, a liberális sajtó veleig rohadt kommentátorai. Egy hazai képviselőjük nemrégiben azzal a címmel írt hosszú cikket, hogy a bunkók lesznek a világ urai. És minél jobban érzik a végüket ezek, annál hangosabban fognak ordibálni. És ne gondolja, hogy mi itt Európában nem ismerjük mindezt. Ugyanis Európában nagyjából ugyanaz a helyzet, mint önöknél. És aki itt Európában kimeri mondani, hogy ami van, széthull darabokra, aki beszélni mer a liberális világ hazugságairól, aki vissza akar térni a hagyományos értékrendhez, aki a keresztény fehér ember jogait is szóba meri hozni, nos, elnök úr, annak ugyanolyan a sajtója, mint önnek odahaza. De a választóik ugyanazt akarják, amit az ön választói. Békében, nyugalomban élni, saját mértékünk, saját tradícióink, értékrendünk szerint, erős nemzeti közösségben és egymást kölcsönösen tiszteletben tartva, az észszerű, előnyös együttműködés keretei között. Ezt várja öntől a világ, és ebben vagyunk szövetségesek. Isten áldja meg önt, elnök úr, és legyen nagyon erős, mert egy kicsit attól félek, hogy nem is sejti, hogy mi vár önre. Köszönöm szépen! Bajer Zsolt után Tóth J. László, politológus, újságíró, televíziós személyiség néhány gondolatát szeretném közölni. Elküldte nekem, hogy olvassam fel, mert úgy berekedt, hogy egy hang nem jött ki a torkán, és én azt mondtam, hogy hát természetesen nagy megtiszteltetés számomra, hogy Tóth J. László gondolatait megoszthatom önökkel. Nos, Donald Trump beiktatása alkalmából ezeket a gondolatokat jegyezte le. Lássuk be, elég nehéz az új amerikai elnökről véleményt mondani, hiszen pillanatnyilag még nincs mit értékelnünk. Ezzel szemben nagyon jól ismerjük az elmúlt 2-3 évtizedben az Amerikai Egyesült Államok által folytatott rendkívül agresszív külpolitikát és annak tragikus következményeit. A kommunista világbirodalom összeomlása után a rendkívül naív, japán származású amerikai filozófus Francis Fukuyama a liberális demokrácia győzelmében a történelem végét vélte felfedezni. Ehelyett mi történt? Folytatódott a kultúrák és civilizációk harca, de a birodalmak vetélkedése sem ért véget, időközben a liberális tömegdemokráciák működési zavarai is egyre nyilvánvalóbbakká lettek. Érdekes történelmi pillanat, hogy az új amerikai elnök beiktatására egy olyan politikai, szellemi és intellektuális légkörben kerül sor, amikor a fehér, nyugati, keresztény gyökerű civilizáció igyekszik megszabadulni a baloldali és liberális értelmiségi csoportok szellemi diktatúrájától, életidegen és hazug beszéd és gondolkodás módjától, a liberális fundamentalizmustól és a demokráciát misztifikáló emberi, úgymond jogvédőktől. Ez az értelmiségi elit a szabadság fetisizálása, kozmopolitizmusa és piac barátsága miatt akaratlanul is a multinacionális tőkés csoportok érdekeit szolgálja. Közös ellenségüknek tekintik a közös történelemmel, önálló nyelvvel, önálló kultúrával és szokásokkal rendelkező nemzetállamokat, mint amilyen a miénk is. Amikor Donald Trump elfoglalja a Fehérházat, alig hagyhatja figyelmen kívül a világban most zajló gazdasági és társadalmi folyamatokat.
De miben is bízhatunk ezen kívül? Mindenekelőtt abban, hogy Donald Trump mentes lesz elődei küldetés tudatától és ideológiai megszállottságtól. A világ sokkal nyugodtabb hely lenne, ha az USA agresszív fellépését a józan kompromisszumok kötése váltaná fel. A volt üzletembernek, Trumpnak ez utóbbiban van ilyen gyakorlata. Oroszország és az Egyesült Államok kapcsolatának normalizálása minden érintett közös érdeke, kivéve az amerikai hadiipart és annak megrendelőit, illetve a John McCain-féle beteges gyűlölködőket. Reméljük, hogy Trump tiszteletben tartja az érvényes nemzetközi határozatokat, és arról sem feledkezik majd meg, hogy mekkora felelősség terheli hazáját a Közel-Keleten és az Észak-Afrikában kialakult tragikus helyzetekért, ideértve az Iszlám Állam nevű szörnyszülött megjelenését is. Némi bizakodásra adhatok ott, hogy Trumpot lényegében a tradícióihoz ragaszkodó amerikai fehér középosztály segítette az elnöki székbe. Ezzel egy időben az Európai Unió országaiban is megkezdődött a fehér többséghez tartozó ős lakosok lázadása, a valóságtól elszakadt elitek életidegen, sokszor természellenes és torzult értékrendjének elutasítása. A történelem tehát nem ért véget, ahogy a japán származású filozófus megidézte, a harc folytatódik, és reméljük, hogy Donald Trump személyében a megújuló félben lévő Európa és Magyarország új szövetségesről lehet. Január 20-án 17 órakor. Ez volt Tóth Gy. László gondolatsora, kedves vendégeink, most pedig szeretném a színpadra kérni Szilágyi Ákos barátomat, aki a New York-i Magyar Televízió munkatársa, és akivel nagyon sokat dolgozom együtt, hiszen a Nemzet Naptára, a Magyar Nemzeti Zászló ünnepe szervezőjeként elég sokszor lépünk együtt színpadra, és ő szeretné most megidézni azokat a gondolatokat, amiket még New Yorkból hozott magával, aki személyesen is megélte az előkészületi pillanatokat ott kint, és halljuk, hogy mire tud nekünk beszámolni az elnök beiktatása előtt. Szilágyi Ákos fogadják. Jó estét kívánok mindenkinek! Hát több szomorú bejelenteni valóm is van ma este itt első menetben. Az egyik, hogy nagyon-nagyon hideg van, és ezért, ezt mondjuk mindenki érzi, ezért nem is kívánjuk az önök türelmét hosszabban igénybe venni a mai este során, annál is inkább, mert ez a hideg több várt felszólalónknak is gondot okozott, és betegség miatt rajtam kívül már ma este itt más nem fog szólni. Úgyhogy velem kell, hogy beérjék most ebben a pillanatban. Arról szeretnék néhány szót szólni, hogy tulajdonképpen minek is köszönhetjük ezt a győzelmet. A Clinton stábtól tudjuk, hogy a Hillary Clinton a keresztény, fehér férfiaknak köszönheti a vesztét. Ilyen formán akkor tehát a kereszténység is győzelmet aratott ezen a választáson. Azon is elgondolkodtunk, hogy milyen sémákkal támadják Donald Trumpot. Láttunk már hasonlót magyarországi választásokon is, és ha úgy gondoljuk, hogy Magyarországon 2010-ben fülkeforradalom volt, akkor én úgy látom, hogy Amerikában pontosan ilyen, vagy ennél erősebb fülkeforradalomnak lehetünk a tanúi. Ma este élő videót fogunk bemutatni a washingtoni eseményekről. Aki teheti, maradjon köztünk, bár gondolom, hogy ebben a hideg időben erre nem sokan fognak vállalkozni. Utána még egy nagyon fontos Trump beszédet fogunk bejátszani, a Trump vs. Establishment. Ez egy 6 perces videó, az egyik választási kampányon hangzott el, és nagyon fontosnak tartom, mert ez komplett üzenet és komplett programja a Trump úrnak. Először magyar alámondással fogjuk hallani, azt követőleg pedig az eredeti anyagot fogjuk hallani. Nagyon szépen köszönöm még egyszer, hogy itt megjelentek, hogy itt voltak. Az elnök úrnak egy nagyszerű 4 évet kívánunk.
és remélem, hogy a magyarok egy jó része is ebben együtt gondolkodik velünk. Még egyszer köszönöm a megjelenésüket, lássuk tehát ezt a videót. The establishment protected itself, but not the citizens of our country. Their victories have not been your victories. Their triumphs have not been your triumphs. And while they celebrated in our nation's capital, there was little to celebrate for struggling families all across our land. That all changes starting right here and right now, because this moment is your moment, it belongs to you. It belongs to everyone gathered here today and everyone watching all across America. This is your day, this is your celebration, and this, the United States of America, is your country. Szilágy Ákossal beszélgetünk a Trump partiról, hogyha lehet így nevezni, legalábbis a köznyelv így nevezte el ezt a rendezvényt. Hogyan jött az ötlet? Hát engem nagyon meghatott az a választási kampány, amit én majdnem egy éven keresztül, naponta, órákon keresztül nyomon követtem Amerikában. És azt hiszem, hogy a Trump movement, ahogy ezt hívják Amerikában, az engem is magával ragadott. És úgy gondoltam, hogy ez a győzelem, én nagyon szorítottam, és én nagyon bíztam benne, hogy ez meg fog úgy valósulni. Ez megér annyit, ez egy olyan történelmi fordulat az én elképzelésem szerint, hogy erre oda kell figyelni. Itt remélhetjük, hogy egy új világ, egy új gondolat fog itt eluralkodni a világon, és azt gondoltam, hogy ezt feltétlenül szóvá kell tenni itt az amerikai nagykövetség előtt, Ronald Reagan elnök úr szobra mellett. Én azt gondolom, hogy Magyarországon nagyon sok kedvelője van Trumpnak és a politikájának. Te mit érzékelsz ebből? Én is úgy érzékelem, hogy ez így van. Mondhatok olyat, hogy szerintem minden tisztességes ember ezt így kell, hogy érezze. Erre persze a liberálisok elkezdenek majd hisztizni, hogy ez egy nem PC kijelentés, de a PC-nek remélhetőleg most egy kicsit alább hagy az ázsiója, és ebben az elnök úrnak is óriási szerepe van. Mi a titka Trumpnak? Elsősorban az, hogy nem politikus. Tehát az messze söpör, messze visz mindent. A személyiségében is van valami, amit nem tudnak még megfejteni. És amit én rendkívül nagyon kedvelek benne, az az, hogy a liberális agymosó szerkezetek és gépezetek évtizedeken keresztül kiépített, kiváló iparága legtetejére felült, beül a kádjába, este munka után. Mondanám azt, hogy a kezébe veszi a viszkit és a szivart, de nem iszik és nem dohányzik. Tehát ez már önmagában egy olyan emberi kvalitás egy ilyen szintű embernél, ami figyelemre nem méltó. Tehát beül a kádba, ír 4 sort a Twitteren, és nem tudják letiltani. Ő nem kurucinfó, nem szélsőjobbos bejegyzés, pedig ha valakit, akkor őt szeretnék örökre kitiltani. Hát már azon gondolkodnak, hogy Mexikónak érdemes lenne megvenni a Twittert. Tehát ez olyan gyönyörű, ez a liberális, demokrata gondolkodás, hogy a Trump beírásait, Twitter beírásait annyit esett a pezó, hogy már azon gondolkodnak, hogy érdemes lenne megvenni a Twittert, hogy a Trump ne tudjon ráírni. Tehát, hogy le lehessen tiltani. Tehát ennek vége, a világnak vége kell, hogy legyen, mert ez így nem működik. Mit gondolsz Magyarországra és a közvéleményre? Jó hatással van, ez látható. De vajon a politikai elitre milyen hatással lesz az amerikai elnökség? A magyar politikai? A magyar politikai elit vajon figyelembe veszi-e, hogy Trump lett az elnök, és hiába a Hillary mítosz, és
azért elég sok liberális szurkolt, én azt gondolom, ennek a politikának. Ezzel szemben ugye várakozáson felül Trump győzött, és vajon az egész Európára lesz-e hatása ennek, mondjuk a francia választásokra, gondolok az olasz, osztrák. Definiáljuk a politikai elitet először, ki a politikai elit. Jó, akkor hát a parlamentben a pártok képviselőit. Hát ott ugye nyilván, hogy a különböző pártok különböző képpen örülnek, vagy nem örülnek ennek a dolognak. Nyilván, hogy a kormánypártunk jelenleg, ők nagyon nagy örömmel veszik, hogy Trump most szóhoz jutott, mert az elmúlt 8 év, ami a washingtoni-budapesti viszonyokat jellemzi, azt talán nem is lehet megemlíteni. Nincs miről beszélni sajnos. Tehát annyira méltánytalan volt az, ahogy velünk bántak, és nem csak velünk, tehát a világ, ez a liberális világ minden nemzetét szerető, nemzetét valamennyire támogató kormányt és gondolatot, az azon elkezd vegzálni. Hát most ezt csinál az Unió a lengyelekkel, tehát ez nem egy amerikai dolog. Tehát ezért bízom én abban, hogy valami meg fog változni, mert hogyha a legerősebb országból más szelek tudnak fújni, akkor az kihat azért a világra is. Köszönöm szépen, Ákos. Nagyon köszönöm én is. The forgotten men and women of our country will be forgotten no longer. Everyone is listening to you now. You came by the tens of millions to become part of a historic movement, the likes of which the world has never seen before. At the center of this movement is a crucial conviction that a nation exists to serve its citizens. Americans want great schools for their children and reasonable demands of righteous people and a righteous public. But for too many of our citizens, a different reality exists. Mothers and children trapped in poverty in our inner cities, rusted out factories scattered like tombstones across the landscape of our nation. An education system flush with cash, but which leaves our young and beautiful students deprived of all knowledge. And the crime, and the gangs, and the drugs that have stolen too many lives and robbed our country of so much unrealized potential. For you with every breath in my body, and I will never, ever let you down. America will start winning again, winning like never before. We will bring back our jobs. We will bring back our borders. We will bring back our wealth, and we will bring back our dreams. We will build new roads and highways and bridges and airports and tunnels and railways all across our wonderful nation. We will get our people off of welfare and back to work, rebuilding our country with American hands and American labor. We will follow two simple rules: buy American and hire American. We will seek friendship and goodwill with the nations of the world, but we do so with the understanding that it is the right of all nations to put their own interests first. We do not seek to impose our way of life on anyone, but rather to let it shine as an example. We will shine for everyone to follow.
We will reinforce old alliances and form new ones and unite the civilized world against radical Islamic terrorism, which we will eradicate completely from the face of the earth. At the bedrock of our politics will be a total allegiance to the United States of America. And through our loyalty to our country, we will rediscover our loyalty to each other. When you open your heart to patriotism, there is no room for prejudice. The Bible tells us how good and pleasant it is when God's people live together in unity. We must speak our minds openly, debate our disagreements honestly, but always pursue solidarity. When America is united, America is totally unstoppable. There should be no fear. We are protected, and we will always be protected. We will be protected by the great men and women of our military and law enforcement. And most importantly, we will be protected by God. Finally, we must think big and dream even bigger. In America, we understand that a nation is only living as long as it is striving. We will no longer accept politicians who are all talk and no action, constantly complaining. We'll stir ourselves, lift our sights, and heal our divisions. It's time to remember that old wisdom our soldiers will never forget, that whether we are black or brown or white, we all bleed the same red blood of patriots. We all enjoy the same glorious freedoms, and we all salute the same great American flag. And whether a child is born in the urban sprawl of Detroit or the windswept plains of Nebraska, they look up at the same night sky, they fill their heart with the same dreams, and they are infused with the breath of life by the same Almighty Creator. So to all Americans in every city, near and far, small and large, from mountain to mountain, from ocean to ocean, hear these words: you will never be ignored again. Your voice, your hopes, and your dreams will define our American destiny. And your courage and goodness and love will forever guide us along the way. Together, we will make America strong again. We will make America wealthy again. We will make America proud again. We will make America safe again. And yes, together, we will make America great again. Thank you, God bless you, and God bless America. Thank you. God bless America.
Franklin Graham and Bishop Wayne T. Jackson to provide readings and the benediction. Ladies and gentlemen, please remain standing while the President and official party depart the platform. You will be released by sections shortly.